Tizedik alkalommal szervezték meg Kecskeméten a kecskefőző versenyt. Idén 9 csapat jelentkezett, hogy megmutassák a szakácsok, mit is tudnak az asztalra varázsolni. Hát vékony legyen, kicsi. Vasárnap már kora reggel szeletelték a húst és a zöldséget Kecskeméten. Akkor rendezték meg ugyanis a 10. kecskefőző versenyt. 9 csapat gyűlt össze azért, hogy megmutassák, mifán terem a kecskés ételek elkészítése. A legnépesebb csapatnál sem volt ez másképp. A muslincák tagjai egy úgynevezett köftehúspogácsát készítettek, melynek egyik fő hozzávalója a rozmarin volt. Bence Ákos, az egyik szakács nem akart sok titkot elárulni, de nekünk sikerült kiszednünk belőle ezt-azt. Elmondta, hogy ennek az ételnek az a legnagyobb érdekessége, hogy nem olajban vagy zsírban sütik a húspogácsát, hanem lassú tűzön, egy speciális barbecue szerkezeten. Mi is odaálltunk és megtanultuk, hogy hogyan is kell elkészíteni ezt a különlegességet. A bekevert húsból a hamburgerpézsbe beteszünk egy adagot, meg fogjuk préselni, utána át fogjuk fordítani erre a lapátra, aminek a segítségével rá fogjuk tenni a rácsra vagy a pitre, ki hogy ismeri, kinek hogy szimpatikus. És akkor én mit tudok segíteni? Ha megkérhetlek, akkor ezt a húst tömöríts meg. Igen. Meddig kell nyomni? Hát úgy, egy kicsit tömöríteni kell, a maradékot kicsit le kell szedni. Az mehet vissza a többihez. Jó. Igen. Igen. És akkor most... Akkor ezt leszedjük. Ezt leszedjük. Igen. Oldalra elhúzva. Igen. És ha megfogod az egészet, akkor egy apró rázó mozdulatokkal rá kellene a lapátra rázni. Csak így. Na nézzük. Ha elrontom, akkor majd újra csináljátok, tökéletes, de sikerült. Tökéletes. És nagyon akkor gyakorlatilag ezáltal kerül a rácsra a köfte. A rendezvény már hagyománnyá vált a városban. Minden évben egyre több csapat jelentkezik a versenyre. Azért tartjuk fontosnak, mert egyrészt azért a kecskének nagy hagyománya volt a magyar étkezésben, és ez sajnos kezd kikopni a legtöbb ember, ma már nem is találkozik kecskehússal szinte sehol, de mi nagyon szeretjük. Nem én voltam egyébként az ötletgazda, Herceg István, aki ezt annól elkezdte még, viszont azért tud pont fennmaradni, mert mégiscsak van hagyománya, mégis jönnek emberek, akik szeretik a kecskehúst, szeretnek vele dolgozni, és finomnak is találják. Bár azért nagyon sokan, ha szabad így mondani, a városi gyomornak talán már kicsit túl kecske íze van, és nem ismerik, nem szeretik sokan. A bugaci betyárok is elindultak a versenyen. Bodor István, a csapat szakácsa pörköltet készített, ami olyan finom lett, hogy nagyon hamar el is fogyott. István elmondta, hogy most nem hagyományosan főzte meg az ételt. Házi tarhonyából és zöldségökből készült köretet, ami abból áll, hogy sárgarépa, zeller, burgonya, gomba, és ez van körítésnek a kecske pörköltöző. A kecske pörkölt főző versenyen tavaly is nyerő szerencsém volt, fődíjat nyertem, és ennek a tiszteletére most is ugyanúgy megpróbálkoztam elkészíteni, talán a megfelelő lehetőségnek. A rendezvényre gidákat is hoztak, akiket meg lehetett simogatni. Az állatsimogató mellett pedig egész nap szólt a népzene, amelyre táncoltak és énekeltek a résztvevők. Az ételeket egy szigorú és éhes zsűri értékelte. A Kalmár csárda képviseletében Bátyai Ottó volt a zsűri elnöke, aki mindegyik étel után megpödörte bajuszát. Szempontként veszünk egy előkészítés, egy maga a főzési technika és a tisztaságot, a gyakorlatiasságot is, és egy ilyen összképi pontozást is tartunk. Nagyon fontos az ízhatás, a tálalás, és hogy ki milyen extrát tudott beletenni a főzésébe és a tálalásba. Ottó azt is elárulta, hogy volt olyan étel, aminek még ő is elkérte a receptjét. És biztosan nem azért, mert stábunk is segített elkészíteni a finomságot, de végül Kecskemét legfinomabb kecskéből készült étele a muslincák köftéje lett. Köszönöm.